Én első éves hallgató fogadom, hogy a Pécsi Tudományegyetem I. és Gyula kar hallgatójaként aktívan részt veszek az intézmény életében. Tanulásommal, közéleti tevékenységemmel és magatartásommal hozzájárulok a kar jó hírnevének megőrzéséhez. Legjobb tudásom szerint készülök választott hivatásomra. Tisztelettel átadom az első éves hallgatók nevében dr. Horváth Béla dékán úrnak az aláírt fogadalmat. Köszönjük szépen! Felkérjük dr. Horváth Béla dékán urat, hogy készfogásával fogadja egyetemi polgárrá, dr. Göttinger István aljegyző urat, hogy készfogásával fogadja tiszteletbeli szexáti polgárrá, és az öreg diákok nevében Kara Ákos országgyűlési képviselő urat, volt hallgatónkat, hogy készfogásával fogadja a hallgatók közé az első évesek képviselőit. A tanító alapszakos hallgatók képviseletében Sallai Zoltán József,